Hát szép napot mindenkinek innen a már megszokott, de most igazán télies Zagyvának a partjáról. Itt egy ikonikus vasúti híd már a háttérben. Tél van, hideg van. Meglátjuk, hogy itt volt egy áradás és volt egy fentebbi víz, amiből hát úgy néz ki, hogy szerencsésen, aztán meglátjuk mennyire szerencsésen kapott itt az Zagyva egy kis utánpótlást, és emiatt is gondoltam egyet mondom, akkor rég volt, miért ne? Nézzük meg, hogy mi van innen a vasúti hídtól, igazából a fenti szakaszig, a Cukrászda hídjáig. Ez van mai napra kipécézve, aztán ha nagyon nem akarja, akkor lehet, hogy irányt váltok és elmegyek a Csobogóig, de első ízben most ezt gondoltam ki, és ez van itt kipécézve. Egyelőre egy detektort hoztam. Ugye ennek a detektornak szerintem ez a Zagyva jól fog állni, de rakom is össze a pecát, aztán innen a híd aljától kezdek, aztán majd mesélek közben. Na, induljon a peca! Ahogy itt a felvezetőben is mondtam, ugye innen gondoltam kezdeni itt a mai menetet. Van egy kis áramlása a víznek, úgy látom. Nem tudom, hogy mennyit kell majd itt játszadozni a grammokkal. P04 főzsinór, rajta egy, hát ami még a Desedáról rajtam adott, egy 3 grammos Mustad Baltic Head, és rajta egy kis pedültél, amiből le van egy darab csípe, hogy rövidebb legyen. Azt hiszem ez egy 6-os horog. Ez az első játékos. Ez a kis sárga féregforma. Mondom, volt egy kis víz, az látszik is. Tényleg fentebb van most az Zagyva. Kíváncsi vagyok, hogy ez mit meg merre mozgatott meg halak gyanánt. Mondom, itt sokan emlékeztek, aki követte a csatorna életét, hogy itt ugye a növény miatt a balra és jobbra azért nem nagyon lehetett pecázni egy másfél hónapja, és tényleg itt a peca a növény miatt relatíve lehetetlen volt. Ugye itt a nyáron a brutál asszály és brutál alacsony vizek miatt ugye kicsit korlátozottak voltak itt a lehetőségek, mondjuk azt. És itt a korlátozott lehetőségek véget azért, bár voltam egyszer-kétszer pont itt a hídnál is, meg úgy a föntebbi szakaszokon, ahol ugye egy-két csukát azért meg sügeret sikerült csípni, de azért valljuk be őszintén a lehetőségek azért korlátozottak voltak. Most egy kicsit jobb a helyzet, meg első blikre jobbnak tűnik nekem a víz, meg talán még egy kis áramlása is van. Én azt látom egy első blikre, de ugye itt a hidegben már itt nem áll össze a kis hal, szóval megyek is tovább. És ahogy mondtam, a mai napon itt ez a városi szakasz a célpont, mert régen én ezt a részt igazán szerettem, meg tényleg kedveltem. Süllőket, csukákat, sügereket is rejtett magában. Már itt is, mint látom, azért jól ki van taposva már itt a rész eleje, azért sokan szeretik ezt a pályát, de egyelőre UL-bottot hoztam, és UL-bottal készültem, és kisebb csali volt, de aztán majd veszek elő nagyobb botot, meg
offset horgot, hogyha itt a rohadó növény között kéne csukázni. Vagy tényleg úgy látok csuka életet itt a dologba. De egyelőre még ilyen finom zsigezés, amit én belegondoltam elsőre. Kacsáink vannak. Hát itt azért lehet látni, hogy egy pár hónapja itt azért hát víz nem nagyon volt, csak ez a burjánzó növényzet. És most meg ott van még a növény elrohadva. Hát ha most már véget vet ez a kis víz, és ez a fagy és tél ennek a, hát nem is tudom minek nevezzem, sűrű növényzetnek. Ilyen bizony azért rég volt. Sőt, sose. Hát kíváncsi vagyok, hogy föntebb lesz-e bármilyen hely, amit lehet zsigezni. Aztán, ha nem, akkor meg bár a mai napon azt nem terveztem, de akkor elindulok a másik oldalra, ugye a vasúti hídnek a túloldalára. Aztán itt ebben a hideg pecában, hát ha lehet itt valamit csípni. Egyelőre se halmozgás, semmit nem nagyon veszek itt észre. Hát ilyen fél egy méteres víz lehet szerintem itt a rohadozó növényzet mellett. De szerintem, ha már elnéztek arra följebb, akkor ott lehet látni, hogy szerintem ott azért lesz majd tisztább pálya. Ugye itt is van egy pár gödör, ahol a mélyebb víz mellett lehet hal esetlegesen. Na, ez jónak tűnt, de azért ott van a rohadozó növényzet, így ez offsetes téma lenne itt csukára. Igen, arra látszik, hogy ott már talán kevesebb lesz a növény, és itt pedig az látszik, hogy hol volt kinn a víz, mert bizony kitolta ide ezt a lencsét, ami a föntebbi szakaszon ugye be volt rakodva nagyon. De volt itt áradás, meg úgy néz ki, volt itt jó víz. És jól le is rakta itt ezt a béka lencsét rendesen. Itt ez az áradás, ami volt a hetekben. Hát érdekes. Egy brutál mennyiségű lencse volt tényleg. Az aszályos idő véget itt a helyen. Meg relatív az egész Zagyván. Itt is van egy kövezés. De ez is ugye növényzettel volt sűrűn borítva. Sok időt nem gondolok most egy-egy helybe bele, tényleg inkább. Én a mai napon azt gondoltam, hogy inkább átnézve itt a lehetőségeket, hogy mit, meg merre enged a víz horgászni, de kövi alkalommal jobban felkészülve visszajövök.
De azért annyira nem biztató a helyzet. A botnak ezt a detektort hoztam, amit már a Deseden kis jiggel egy ízben próbáltam. Ugye ez a Mustadnak ez a kis wobbleres, kis jigges, ugye UL Jig and Spin felirattal társított botja. Hát ott a szálas növény. Ugye UL Jig and Spin, mit is takar ez? Hát itt ezek is jó pályák voltak tavaly. Mit is takar? Ugye kis jig és kis wobblerhez egy ilyen játékosabb, mozgékonyabb akció szokott általában társulni, hogy a kisebb csalikkal való horgászatot is lehetővé téve ne verje le magát a hal, és ugye a kisebb csalikat jól lehessen dobni. Ugye általában azért finomabbak ezek a pálcák, meg azért parabolikusabbak. Sokan ugye wobblerezni szeretik inkább ezt, én jiggezni is ilyennel és ilyenekkel szoktam. Ugye volt a Ryobinak a Micropower, hát még van is változata, az is egy hasonló szőrű peca volt. Én azt is igazán kedveltem a kis jigekhez, és meg is van. Na, sügér leszel, vagy kis süllő leszel? Kis süllő. Na, nem a nagyjából, de ilyen zimonkós időben örülni kell bárminek, és ilyen hidegben örülni kell ennek a egy-egy kapásnak is, de ne is legyen sokat kint, minél gyorsabban repüljön vissza ez a kis süci. De legalább megvan az első játékos. És itt látjátok, hogy egyből itt kitisztult egy picit az agyva és a felület, és ugye engedi végig dobni, meg végig húzni normálisan a csalit, és meg is jött az első süllő. Ez lehet, hogy jelenti azt is, hogy tényleg a kis hal is jobban megáll itt ezen a részen. Mondom, itt mélyebb is. Itt van egy ilyen gödör, itt pont szembe, ahol vagy most a hattyú. Ott van is egy gödör. És ahogy végig tudtam húzni rendesen a csalit, meg is jött az első, bár nem nagy, nem kapitális, de az első süti. Tehát ő retúr volt, ez gyorsan a retúr. Mondom, egy ilyen kis sárga pedülminó van most fönt, ami ugye alapból nagyobb, és ebből csíptem le egy ilyen fél körömnyi kis darabot, hogy jobban üljön a horogban. Ugye ezek magasabb plasztiszol tartalmú plastikcsalik, ezek a Mustad kis kreatúrák, és lágyabbak is. Így most én már azt tapasztaltam, hogy jobb megtűzni így, hogy nem lóg le annyira a farokrész, és akkor az akadásunk is jobb. De egyelőre mondom, ezekkel is tesztelgetem, próbálgatom még őket, de amúgy tök jók a tapasztalatok. Ugye ez a pedültél is működött, meg tök jól veled, meg ugye a curly tél, az a narancssárga csali, amit én sokszor, sok ízben felraktam, azzal is jók a tapasztalataim. Szóval működnek ezek a kis kreatúrák szerencsére. Aztán ha csak ilyen kisebb halakkal találkozok, akkor majd felrakok egy ilyen minó csalit mindjárt. Szerintem aztán hát ha itt január tájékán egy sütit meg lehet csípni. Mondom, szerintem az áradásból, hát tavaly ugye az volt a jellemző, hogy áradás után azért egy-egy halat lehetett csípni, meg ragadt úgy bent hal. Aztán majd mutatja magát mindjárt itt a dolog, hogy mi meg mi nem jön össze ebből. Mondom, itt a botról még, amit lehet tudni, a Desenen is mondtam, hogy van itt egy ilyen kis mart rész. Az téli pecákon is tök kényelmes, hogy ide tudom rakni erre a részre az ujjamat. Én mindig így jiggezek, ugye
amikor ilyen apró jigekkel horgászok, hogy én mindig úgy szoktam vezetni a csalit, hogy ugye a nyerrész után egyből ráhelyezem az ujjamat, és akkor jobban lehet itt az ajzaton lévő dolgokat érezni. Meg a kapást is szerintem, ugye, és tök jól lehet a kapást, meg tényleg ugye a köveket, akadókat, tereptárgyakat érzékelni itt az ember ujjával, hogyha a blank jól közvetít, ugye ahhoz kell egy jó blank is, hogy ez megtörténjen, de mondom, egyelőre ez a detektor szerintem rendben van. Mondom, normálisabb, jobb süllőt sikerült a deséren is fogni vele, de majd még amit le akarok tesztelni, meg próbálni, az ugye majd a wobbleres peca lesz vele, de ahhoz még egy kicsit majd melegedni kell az időnek. Ilyenkor téltájt azért inkább itt a plasztikos dolog a bevett szokás nálam is. Aztán majd ilyen április-május környékén majd felkerülnek az apró wobblerek. Aztán hát, na az viszont jó ragadós kapás volt, amire egyen jobb halat sejtek, én még csukát is. Bár ilyen, hát csuka lesz szőkelme. Így is van. Na, táncol is a csukánk. Jó ragadós, ezt nem akartam. Múltkor is itt a növényel megszívtam egyszer, egy fentebbi szakaszon. Ennyire nem nagy csuka, de csak sikerült megtalálni neki ezt az átkozott egy darab akadót. Rövid szákot hoztam ismét. Átkozott. Na, kitáncolod magad? Jó, akkor szerencsénk van. Amilyen jó elnehezedős kapás volt, és nem olyan ütős, mint a süllőnek, bár ő se olyan nagy példány, de mondom, ilyen január tájéken örülni kell mindennek. Főleg még annak is, hogy nincsen most fagy. Nagyon jó csukáson be is tekerte magát. Ahogy az kell a nagy csukáknál. A nagy csukák szokták, hogy így betekerik magukat rendesen. A Tiszatavon sokszor ez jellemző volt. Egy kis bicska csukedli. Na, kiszabadítom, aztán lehet tovább a peca. Na, hát nem nagy, de télen azért örülni kell. Főleg ilyen nyári állapotok után bármekkora halnak, ott is el is ment. Na, kibogozom a csalit, aztán folytköv. Meg volt itt a kibogozás. Megy is tovább itt a sztori. Mondom, itt hát kicsit tipikus is volt, ugye, hogy a süllő az a közepéről jött. Ugye majdnem, hogy a mederből, bár itt nem a full a közepén van a meder, de süllő az ugye a stop and go-nak a vezetési fázisaiba ütött bele, de a csuka meg a szélén leragadt. Ugye csuka, na, jól is éreztem. Akkor van itt még hal. Ez lesz itt a sztori. Egy kis ütést éreztem, lehet, hogy kisebb süci volt, hát csali csere. Bár lehet, hogy nem is cserélek, hanem rakok ugyanebből egyet. Meg is mutatom akkor, hogy mi most a csoda. Bár nagy csodák nincsenek, de nagy csodák nincsenek, de ezt harapta le az előző. Szerintem süllő, de hát rakok egy újat, aztán újraindul a játék. Na, süllőre tippelek, de mondom, bármi lehet itt. És nem kell horror nagy halakra gondolni, bár lepett itt már meg
harcsa és nagyobb csuka is. Most is úgy csinálom, hogy ugye ennek egy ilyen féreg teste van, csípek le belőle, hogy a horoghoz jó legyen. És ezt kicsit ezzel ezt próbálom meg leredukálni, hogy ugye ne csak a csali farkát csípje le, ugye bár ugye jobb a mozgása, hogyha minél nagyobb részben lóg le, de ugye akkor meg még nagyobb lesz a százalék annak, hogy bizony leharapja a farkát, és a hal egy fotó erejéig se tud kijönni, hanem csak leharabdálja. Vagy a süllő, sügér és csuka is a csalinkat. Nem kíváncsi vagyok, most már volt egy süci, volt egy csuka, lehet, hogy sügér is lesz itt még. Mert ugye érdekes, hogy ez is már itt majdnem a szakasz végén, amikor vontattam be, akkor volt ez az egy kapás is. Kíváncsi vagyok, hogy sügér lesz itt még. Valami hideg van, szóval annyira nem lesz ez hosszú, ez a peca. De legalább most már jó látni, hogy van élet az agyvában. És jön vissza az élet egy kicsit az agyvába. Ugye nyáron azért nem ez volt a fáma. És le lehet itt jönni egy-egy fél órára. Kicsit kikapcsolódni és szusszanni. És még egy-két halat is lehet csípni, hogyha összejön a matek. Na, szerintem sétálok egy jó darabot. Itt van még egy-két hely, amit meg akarok dobni. Aztán ha lesz valami hal, akkor jövök vissza az akciókkal. Meg ha lesz még valami gondolat a fejemben, amit tényleg úgy szívesen megosztanék. Na, ott azért, ott is növény van. Ja, jó ragad is. Mondom, 3 grammal vagyok, annyira nem kéne ragadni, mert mondom, van egy kis folyása. Gondolkoztam, hogy 2-2,5-3 gram elég lesz-e. Na, buklászok egy kicsit, aztán actionnel jövök vissza. Ne, itt a növénybe! Micsoda csukatánc! Húztam a növény mellett, és olyat rárandított a csuka, hogy öröm volt nézni. Ki is ugrott, nem tudom. Jó párszor. Annyira nem nagy, de olyat táncolt, hogy hú. Ezért milyen szép színe van a feje. Ez is az agyvához képest. Vékony fluron van, szóval csukára azért veszélyes egy kicsit a sztori, de amikor így szerencsésen akad, akkor azért ki lehet táncoltatni egy-két ilyen csukedlit. Hát na, a színe legalább szép. Ugye nagyon vastag a növény, és itt ugye a növényzet mellett ezek nagyon-nagyon jól el tudnak rejtőzködni és kannibálkodni. Lehet, hogy egy következő napi, meg egy kövi pecán, ugye tényleg egy ilyen offsetes megoldással eljövök és megpróbálom itt a növények között és növényekben elhúzni plastikot, és az ilyen módon felkínált plastikkal, hát ha meg tudok itt csípni még januárban valami darabosabb csukát. Mert itt ugye most kis csalival vagyok, tényleg itt a feltérképezés a cél. Aztán egyelőre, hogy van élet a vízben, én azt mondom, bár ott ugye sok helyt ugye sekély, meg még
ugye szálas növényel tarkított a dolog, de tényleg lehet, hogy ha ennyire aktívak ezek a krokodilok, akkor lehet, hogy egy kövi alkalommal megpróbálom itt a offsettel a növényzetben megfogni ezeket a krokodilokat, aztán nagyobb csalival ha sikerül itt valami szebb példányt megcsípni. Most ugye már volt 2 csuka, meg az egy kisebb süci, meg az egy farokleharapás. Egyelőre csukák állnak nyerésre. De mindegy, legalább itt aktív a peca itt a hidegben. És pont ennek ugye ez a lényege. Hát itt vagyok a pálya végén. Volt még 2 ilyen kisebb csípésem. Aztán itt megdobom még a híd alatt és a csobogónál tervem szerint. Aztán kellően átfáztam. És ez a peca ennyi volt. Mondom, azt viszont jó látni és tapasztalni, hogy azért nem azt mondom, hogy a tavalyi fényében van itt az agyvánk, de azért egy kicsit több élet van benne, mint nyáron volt. Kéne még itt egy nagyobb áradás szerintem, és akkor talán ugye úszna fölött a Tiszából a hal, és akkor lenne ez igazán fasza. Csak itt meg most már elég cúgos is, itt ez a hely, hogy átfúj a szél. Lehet, hogy rakok majd még itt nagyobb csalit visszafele, aztán egy ilyen gödörnél megállok, hát ha valami megakad. Aztán kövi alkalommal meg egy erősebb pecával, amit említettem is, ezt az offsetes sztorit megfogom, meg akarom próbálni, ugye, hogy mit lehet itt ebből kibűvölni, itt a növények mellett között. Egy ilyen rejtett horgos, súlyozott ilyen swimbait horgos megoldással. Én még most itt látok benne potenciált, hogy 1-2 darabosabb csukedli megbújik itt a növényzetben, hogy aztán most a kis plastikkal ugye tudtam csípni ezt a 1-2-3-at. Itt még ledobom ezt a csobogót, aztán mondom, itt ez a mai nap ennyi volt, mert hát azért nincsen 40 fok meg napsütés. De tényleg ilyen téli kikapcsolódó sztorinak ez nem egy rossz opció. Még itt is azért növényzettel tartított ez a ráfolyás. De még itt dobok egy párat, aztán ha sikerül valamivel belakadni, vagy nem akadok, akkor még jövök vissza. Addig is köszi a figyelmet, legközelebb jövök az offsetes tartalommal. Sziasztok!